Ultralight és Nanojig horgászat. Balog Róbert vagyok, a wobblerek.com szakírója és a Crazy Fish Pro Staff tagja, az ultralight pergetés elkötelezett híve immár több mint 2 évtizede. Kedvenc módszerem szeretném bemutatni, illetve minél szélesebb körben elterjeszteni hazánkban. Ez a kis film az elkövetkező részek képes tartalomjegyzéke. Remélem, sokan velem tartanak a továbbiakban. Az utóbbi 15-20 évben jelentős változáson ment át az egész horgászvilág, sokkal nagyobb erőfeszítés árán tudunk hasonló eredményeket elérni, mint évekkel ezelőtt. Ezért a horgászatgyártóipar egyértelműen a finom szerelékes horgászat irányában mozdult el. Az 1990-es években a finompergetés még az 5-15 g dobósúlytartományba eső botokat nevezte light kategóriának. Ez az osztály alatt nem volt semmi, hiszen nem volt rá igazán szükség. A halakat viszonylag vastag átmérőjű damillal, 0,18-as vagy 20-assal is könnyedén műcsalira csábíthattuk. A legtöbb szakkönyv is ezt a kategóriát nevezte a finom szerelékes horgászatnak, amellyel sügérekre, kisebb testű domolykókra és jászokra horgászhattunk. A felszerelés egyik fontos eleme a horgászbot. Dobósúlyuk szerint 3 kategória alakult ki az évek során: a Super Ultralight, az Extra Ultralight és maga az Ultralight. A táblázatban megtaláljuk a viszonylagos dobósúly tartományokat. A tartomány értékei az uncia tört részeiben vannak kifejezve. Ennek feloldásához a következő táblázat nyújt majd segítséget. Kiindulási alapként láthatjuk, hogy egy uncia az 28,35 g. Az első oszlopban a számlálót, az első sorban pedig a nevezőt találjuk. Ha például a botunk alsó dobósúly határa 1/64, akkor kikeressük az 1 pert az első oszlopból, aztán a per 64-et az első sorból. A metszetben megtaláljuk a keresett értéket, gramban kifejezve. A botok hosszát is gyakran már nem centiméterben, hanem lábban és incsben, azaz hüvelykben adják meg. A láb jelölése egy kis felső vessző, amit apostrófnak is nevezünk, az incsé pedig egy dupla vessző. A váltószámokat a táblázat felett találjuk. Az előző táblázathoz hasonlóan használható ez is. Ha például botunk 6 láb 6 incs, akkor a metszetben megtaláljuk a centiméterben kifejezett értéket, ez pedig nem más, mint 198 cm. A leggyakoribb ultralight botméretek az 5 lábtól 6 láb 6 incsig terjedőek. A legáltalánosabb a 6 láb hosszú bot. A kezdő ultralight horgász gyakori kérdése, a melyiket válasszam. Természetesen erről a kérdésről akár hónapokat is lehetne elmélkedni, vitatkozni, de néhány tényezőt mindig tartsunk szem előtt. Ha kis patakokat horgászunk, vagy csónakkal rendelkezünk, nincsen szükségünk túl hosszú botra. Ha viszont szükséges a nagy dobástáv, mint például parti horgászat, akkor a hosszabb bot lesz a célra vezetőbb. Fontos a célhalfaj, vagy esetleg fajok kiválasztása. Azt viszont tudnunk kell, hogy univerzális bot nincs. Sügérezéshez nem kell például hosszú botot választani, mert általában a partmenti sávban tartózkodnak, ritkán kell 10 méternél távolabb dobnunk. A másik fontos elem az orsó. Sajnos a méretekhez tartozóan csak tól-ig határokat tudunk megadni. Legideálisabb lenne az az eset, ha mindig rá tudnánk próbálni vásárláskor horgászbotunkra az orsót. A képen 2 gyártó 2 modellje látható. A baloldali képen 2500-as, míg a jobb oldalin 1000-es méret látható. Tömegük között csupán 20 g a különbség. Az orsónkat damillal töltjük fel horgászat előtt. Főzsinórunk lehet mono vagy nanofil, illetve fonott zsinór. A két utóbbinak megvan az az előnye, hogy nyúlásuk gyakorlatilag nulla. Előkének manapság fluorokarbont használunk, aminek a törésmutatója közel áll a vízhez, így gyakorlatilag azt mondhatjuk, hogy a vízben szinte láthatatlan. A mono és nanofil zsinórokat, illetve a fluorokarbon átmérőjét milliméterben jelölik a csomagoláson.
A fonottak, az úgynevezett PE braid zsinórok jelölése eltér ettől. Ebben az eligazodásban segít az alábbi táblázat. Elérkeztünk az apróságokhoz, amelyek valójában nagyon fontos elemei szerelékünknek. Ezek kerülnek közvetlen kontaktusba a hallal. A leggyakrabban használt elem a jighorgászok körében az ólomfejes, azaz a jighorog. Ezek tömegét gyakran törtekkel fejezik ki. Ehhez már az előzőekben láthattunk egy segédtáblázatot. Bal oldalon a leggyakoribb ultralight méreteket találjuk. Vannak, akik használnak kapcsot a műcsali és az előke csatlakoztatásához, és vannak, akik nem. A jighorgászathoz ne használjunk forgóval egybeépített kapcsokat. A méretek meghatározásához a 3-0-tól úgynevezett triple O kezdődően használnak jelöléseket. A kép bal oldalán próbáltam érzékeltetni, hogy a 3-0-ás méret kisebb, mint az 1-0-ás. A jigfejek mellett manapság nagyon elterjedtek a cseburaska szerelékek. Nevét a kis majmocskáról kapta, mert az ólomfejből kiálló két drótfül hasonlóan néz ki a kis majom fejéhez. Damilunkat, illetve kapcsunkat, a kisebb, míg horgunkat a nagyobb fűrészbe csatlakoztassuk. A cseburaska szerelékhez nagy füllel rendelkező úgynevezett joint horgokat használjunk. Ezek lehetővé teszik csalink szabad mozgását a drótfülben. Használhatunk hagyományos egyenes szárú horgokat, ekkor csalinkból kiáll majd a horoghegye, illetve szerelhetünk offset horgokkal, amikor horoghegyünket a csaliba visszavezetjük, ezáltal vízinövényes, akadós helyeket is könnyebben meg tudunk horgászni. Manapság sokan használnak egy speciális Wolfram ötvözetet ólom helyett. Ezt tungstennek nevezik. A tungsten sűrűsége nagyobb, tehát kisebb átmérőjű fejjel tudunk horgászni az ólommal azonos tömeg mellett. Talán a legtöbbet vitatott kérdés a csali kiválasztása. Milyen alakot válasszunk? Kishal, giliszta, nimfa, rák, hogy csak a leggyakrabban használt formákat említsem. Ha már megvan a forma, akkor jönnek a színek kavalkádjai. Ízesített vagy natúr? Mekkora legyen a mérete? Nem beszélve arról, hogy ma már UV-reagens anyagokból is készülnek műcsalik. A napszak, illetve a fényviszonyok döntően befolyásolják a szín kiválasztását. Gyenge megvilágítás félhomály esetén célszerű valamilyen világos, esetleg csillogó flitteres színt választani. Tiszta vízben inkább a természetes tónusok, a sötétebb árnyalatok lehetnek a siker titkai. A víz átlátszósága szintén fontos tényező. Áradó hordalékos vízben inkább a jól észrevehető színek lehetnek eredményesek. A célhalfajok mérete meghatározza a csali méretét is. Bár igaz, a sügér bátran rátámad a testhosszának fele méretű csalikra is. Azért általánosan elmondható, hogy ultralight horgászat során általában 1 és 5 cm közötti csalikat használunk. Ezek az általános irányelvek, amit gyakran a halak teljes mértékben át tudnak írni. A saját első számú dobozom. Horgászataim 99%-át ebből a készletből oldom meg. Igyekszem minél kevesebb típust használni, de azokat teljes mértékben kiismerni. Személyes kedvenceim a Crazy Fish Polaris és a Cruel Leech. Elérkeztünk egy másik sarkalatos ponthoz, amely az én személyes kedvenc témám, ezek a szerelékek. Igyekszem a lehető legtöbbféle felkínálási módot kipróbálni, és amelyek igazán eredményesek, azokat tovább finomítom, megismerem a legoptimálisabb felhasználásukat, vezetési technikájukat. További filmjeimben ezeket a szerelékeket, ezek összeállítását és használatukat fogom bemutatni. Az ultralight horgászat nem mindig a nagyhalakról szól, mert nem csak a nagyhalak számítanak. Az viszont mindenképpen említésre méltó, hogy az ultralight technika segítségével a legkapásszegényebb időszakban is eredményesek lehetünk. De azért néha egy-egy gyönyörű példány is horogra kerül, amelyek fárasztása a finom szereléken igazi horgászélmény.
Ultralight módszerrel nem csak ragadozó, hanem békés halakat is foghatunk, mint ahogyan a képeken is láthatjuk. Egy kis ízelítőt szerettem volna nyújtani, hogy további filmjeimben milyen témákkal fogok részletesen foglalkozni, miket fogok bemutatni.